Ausztria és Németország után Franciaországban is szigorítanak a maszkviselési szabályokon. A boltokban és a tömegközlekedési eszközökön már nem elegendő a textilmaszk. FFP2 minősítésűt kell hordani. Ez sok portugál ruhagyár működését veszélyezteti, amelyeknek a mosható maszkok jelentették eddig a túlélést. A Portugál Ruhaipari Szövetség adatai szerint körülbelül 10-15 ezer ember foglalkozik textilmaszkok gyártásával. A termékek exportja havi 18 millió eurós forgalmat jelent, mondta az Euronews tudósítója Filippa Soares. A Vila Nova de Famalicão-ban található textilipari kutatóintézetben eddig 3500 maszkot vizsgáltak be. Ezek megfelelnek az európai szabványoknak, és sokat közülük exportra készítenek. A portugál cégek továbbra is exportálnak, de ha elveszítjük a francia és a német piacot, az negatív hatással lesz a forgalomra, magyarázta az intézet igazgatója. Szerinte a maszkok biztonságosak, egyelőre csak keresi az okát, hogy miért döntött így a három ország. Eddig nem vonatkoztak szigorú szabályok az importált maszkokra. Ez vezetett oda, hogy most FFP2 maszkokat írnak elő. Ezeknek a maszkoknak van egy különleges szűrőrétegük, amelyek az egész apró részecskéket is kiszűrik. A vírus is nagyon apró, de fontos ez? Egyáltalán nem, mert a kutatások szerint az egész apró részecskék nagyon kevéssé fertőznek. Több milliárd részecske kell a fertőzés átviteléhez. Não têm ou têm uma probabilidade baixíssima. Estamos a falar de número que pode ser do tipo mil milhões de milhões de gotículas necessárias para poder transportar vírus. A kutatóintézet szerint néhány maszk 90%-os szűrőképességgel rendelkezik. Ez majdnem megegyezik a sebészi maszkok 95%-os kapacitásával. De ahogy egyre jobban terjednek az új koronavírus új mutánsai, a kormányok az FFP2 maszkok felé fordulnak.